Sziasztok srácok, az én nevem Mr. Tipmix, és hoztam nektek a szombati tippeket, azaz 2014. december 20-a van, és akkor nézzük is a kínálatot. Én elsőre a City Crystal Palace mondanám hazaira, ugyanis a Citynek menni kell az eredmény után, mert a Chelsea 3 ponttal vezet. Szerintem a City az tuti, hogy nyer. A Crystal Palace ellen elég jó mérlege van. A következő meccsen pedig a Aston Villa United lenne vendégre. A United most nagyon beindult, utolsó 5 meccsét meg is nyert, elég szép eredményekkel. Ugye ez a United hát még nem az igazi. Van Gaal most alakított valamit, hát pénz beszélt neki is. Sok köcsögöt idehozta. Hát, mit mondjak még erről a meccsről? Unitednek is menni kell a Chelsea után. Következő meccsem a Leverkusen Frankfurt. A Leverkusen az ugye nagy múltú csapat, neki muszáj az első háromban benne lenni, ehhez kell az, hogy megverjék a Frankfurtot. Néztem eredmények.com-on, elég jó mérlege van Leverkusennek otthon. Erről a meccset ennyit mondanák, van az Eibar Valencia, azt én is megraktam vendégre. A Valencia tuti, hogy nyer, hiszen őnek is menni kell az első négybe, legalább én bevárom őket, legalább 4. helyre. Az Eibar ugye nem olyan nagy csapat, azért Valenciából most visszament Negredo, aki nem vált be a Citybe. Citybe volt, igen. Hát meg ott van Rodrigo, Feguli, ezek hárman nagyon adják. Még van egy meccsem a Róma-Milán, én ezt nem ajánlom nektek, de szerintem egy országos X. Nem 1-1-2-2 lesz. Ennyi volt a szombati kisebb meccsek, majd még jön egy nagyon meccses tipmix. Addig is köszönöm a figyelmeteket, én Mr. Tipmix voltam. Ha tetszett a videóm, akkor lájkolj és iratkozz fel. Peace!